Az 1900-as évek közepétől, az 50-es évektől, a szocializmus kezdetétől visszafelé haladva az évtizedekben és évszázadokban mindvégig változatlan higiéniai állapotokkal találkozhatunk az egész ország területén, különösképpen a falvakban. A városokban kutatva csupán abban láthatunk ezen a téren fejlődést, hogy a század elejétől kb. A Trianon előtti időkből már voltak udvari közös vécék, de ez minden. A falvakban ritkaságszámba ment a mellékhelyiségek előfordulása még az 1950-es években is. Az emberek az állatok alól kihordott trágyarakás mellé jártak elvégezni a dolgukat, egészségügyi papír helyett pedig, ha nem járt hozzájuk rendszeresen napi vagy heti lap, akkor lapulevelet, faleveleket, fűcsomót, esetleg szénát vagy szalmát használtak. Viszont ez utóbbi kettő inkább csak a módosabb gazdáknál jöhetett ilyen téren számításba, hiszen a szalma, mint alom vagy ágybetét, a széna pedig etető anyag minősítésében állt, így ezek értéket képviseltek. A legtöbb esetben a bélrendszer salakanyagának ürítéséhez, illetve a kilépő helyen rekett matéria eltávolításához az őszi kukorica morzsolásokból, visszamaradt csutkákból, amit rendszerint csak csutának hívtak, vettek magukhoz egy-egy darabot a szükséginger jelentkezésekor a ház lakói, és azt használták jobb esetben, egyébként pedig közösen felváltva használt az egész család egyetlen darabot, amíg annak teljesen simává nem vált a felülete. Nem pazarolhatták a csutákat efféle egészségügyi megfontolásból, hiszen ezekkel fűtötték sütés-főzéshez télen-nyáron az asztali tűzhelyet. Néhány családnál, ahol építettek ülő alkalmatossággal ellátott bódét székletürítés céljából, ott rendszerint egy szöget vertek a csutába, és egy madzaggal rögzítették a bódé falához, és minden újabb használat előtt a soron következő, aki kézbe vette, kiveregette a pórusai közül a beleszáradt morzsolékot, és már szinte újnak volt nevezhető. Beszámolók szerint olyan is előfordult, hogy évente mindössze egy alkalommal cserélték le kukoricamorzsolás idején. Ennyi volt az egész. Fürdéssel csak a nyári hónapokban éltek, főleg a környék vadvizeiben. Tavasszal és ősszel legfeljebb havonta egyszer mosakodtak le, télen pedig egyáltalán nem fürödtek. A tavaszi és őszi mosdások, amelyeket a házaikban ejtettek meg, különösen veszélyes vállalkozásnak minősültek, mivel egy külön erre a célra rendszeresített fateknőben, úgynevezett melencében végezték. A közösen használt teknő fa anyagának rostjai közt megtelepedő gomba és baktérium tenyészetek fertőzéseket, de hosszan tartó, akár gyógyíthatatlan betegségeket is okozhattak. Ezen oknál fogva a lábmosásnál továbbiakat nem erőltették. A női bőszoknyás viselethez fehér nemű nem tartozott, sőt ismeretlen volt. A ciklikus jelleggel működő havivérzések idején elnyűjt, egyéb használatra nem alkalmas rongyokat használtak időnkénti törölgetésre. Hüvelytampon vagy tisztasági betét nem létezett. De ha mégis, a tárgyalt időszak magyarországi falvaiban biztosan nem. A ruhanemük mosásán túl rendszeresen alkalmaztak kiégetést, ami abból állt, hogy a forró kemencében néhány pillanatra behelyezték a gatyákat, szoknyákat, kapcákat, kalapot és ingeket. Ez éppen elég volt ahhoz, hogy elpusztítsa az összes tettfet, atkát és baktériumot. Mert régen minden jobb volt. Köszönöm a figyelmet!